Szervusz, nagyon szó szeretettel köszöntelek a csatornámon. Most egy ilyen falusi kekszet fogok megcsinálni. Hát nem megyek vissza Ádámig és Éváig, tehát a 400 g lisztet megszitáltam. Hozzátettem egy fél csomag sütőport, 200 g a margarin, de ugyanakkor vajat is használhatsz, és 150 g a cukor. Na most ezeket eldolgozom. Igazság szerint van egy gépem, amivel meg tudnám csinálni, de tudva azt, hogy a legtöbb háztartásban szerintem nincsen, ezért, hogy ne ijedjenek meg azok, akiknek nincs gépük, hogy ezt kézzel is meg lehet csinálni. Tehát gyönyörűen a két kezem között így eldolgozom. Ügyeljünk azért arra, hogy jól el legyen dolgozva, de igyekezzünk gyorsan dolgozni vele, főleg akkor, hogyha vajat használtunk. Jó. Tehát akkor ez most így megvan. Rendben. És akkor használom az egy kanál mézet. Így. Teszek hozzá egy fél deci vizet nagyjából, és akkor ezt így összekeverem. Tehát annyi, még egy kanál mézet raktam bele, tehát 2 kanál a méz, és az összes víz az pedig úgy 1 deci körül. És ugye megkapjuk a tésztát. Akkor szépen összeállt a tésztánk. Nagyon jó kis állagunk van. Igen. És most ezt gyönyörűen beteszem a hűtőbe, addig, amíg előkészítem a dolgokat. Akkor a fél óra letelt, még egy picit most átgyúrom, egy nagyon csöppet. Így. Gyönyörűen. Picit megvisztezem a felületet. Így. Gyönyörűen, és fogok majd használni egy ilyen szaggatót. Egy ilyen pogácsa szaggató tulajdonképpen. És akkor kinyújtom. Így. Hát úgy nagyjából 1 centi vastagságúra. Mutatom, hogy milyen vastag lett, körülbelül így. És akkor elkezdem kiszúrogatni. Ami marad, azt még egyszer össze fogom gyúrni, és addig gyúrogatom össze, amíg el nem fogy a tészta. Így, hogy beleférjek a 10 percbe, mert még majd díszítve is lesz csokival és mandulával, azért most elkezdem berakni a tepsibe. Elég kiadós lesz. Így. 2-3 tepsivel lesz belőle. Tehát így gyönyörűen
elkészítettem, és most megy a 200 fokos sütőbe, az előmelegített sütőbe 8-10 percre. Elkészültek akkor a kekszek. Keserű csokival van, de aki akarja, azt teheti édes, valamilyen más jellegű teljes csoki, vagy akármilyen csoki, és a másik változat pedig egy ilyen glazúrral van, és mandulával a tetején. Nagyon kis könnyű keksz, és nem drága. Jó. Úgy, elég sok van belőle. Akkor nagyon-nagyon sok szeretettel ajánlom neked a receptet. Úgyhogy jó étvágyat, minden nagyon-nagyon jó egészséget kívánok, és vigyázz magadra, szervusz!